Sziasztok! Köszöntök mindenkit ezen az ingyenes előadáson. Jutta Kellenberger van itt velem, és a TAO YIN-ról fogunk most beszélgetni a következő percekben. A TAO YIN a taoista jóga, aminek Jutta egyik globális vezető oktatója. Ez egy új dolog itt Magyarországon, az őszi elvonulásunkon kezdtem el először oktatni, és aki már tavasszal volt velünk a tavaszi elvonuláson, ott pedig Jutta Kellenberger adott belőle egy kis ízelítőt, és olyan jók voltak a visszajelzések, hogy csinálunk most belőle novemberben egy 2 napos tanfolyamot itt Budapesten, a TAO YIN-ből, és erről fogok most beszélgetni Juttával a következő percekben. Én arra kérlek, hogyha van kérdésetek, akkor azt nyugodtan írjátok be ide a videó alá, és akkor majd a beszélgetés végén fel fogom neki tenni azokat a kérdéseket. És akkor el is kezdeném Juttával a beszélgetést. Hello, Jutta! Hello. Hello, Cornel. It's good to have you here in this live stream. Tonight we will talk about the TAO YIN that you will teach a seminar in November in Budapest. First, if this is the first time for someone to meet you, just please tell me a few words about yourself. Okay, my name is Jutta, and I'm a senior instructor in the system of Mastermind Tak Chia, and I've been with Master Chia, I think, around 35 years, and just translate it. Okay. I became an instructor in 1990. Since 1990, I'm a Universal Healing Tao instructor. Okay. Tehát arra kértem Juttát, hogyha valaki most találkozik vele először, mutatkozzon be röviden. Ugye Jutta Kellenbergernek hívják, ő az egyetemes gyógyító TAO rendszernek a vezető oktatója. Már közel 40 éve Mantak Chia mester tanítványa, és 1990 óta oktatója ennek a rendszernek, tehát óriási tapasztalattal rendelkezik. Okay, and go on, please. Yeah, and TAO YIN is a practice that we do on the floor. It's very similar to yoga in a way. A TAO YIN egy olyan gyakorlatsor, amit a földön fekve végzünk, ezért nagyon hasonlít a jogához. But the focus on TAO YIN is on the lumbar and on the spinal cord. De a TAO YIN-ben a fókuszunk az alsó gerinc szakaszon, a derék szakaszon, és hogy az egész gerincen van. So there are many different exercises that we also perform on the floor, and most of them are really focused on the spinal cord to make the spinal cord more flexible and strong. Ezek a gyakorlatok, amiket a földön fekve végzünk, hogy a gerincre fókuszálnak, és ezekkel a gyakorlatokkal azon dolgozunk, hogy a gerincünk az erős legyen és rugalmas legyen. And in the TAO YIN, we also learn to relax the body and the mind. És egyúttal a TAO YIN gyakorlatokkal megtanuljuk ellazítani a testünket és az elménket. So it's really important that when we start with the TAO YIN, that we first learn to calm the mind down and the body. Ez nagyon fontos, hogy amikor elkezdjük mindig a TAO YIN gyakorlást, akkor először lecsendesítjük az elménket és lenyugtatjuk a testünket. And then we practice each exercise in a slow way, in a slow motion. És minden gyakorlatot nagyon lassan végzünk, nagyon lassan mozgunk a gyakorlatok közben. Yeah. So to go more into the feeling of the exercise itself, and not just performing like a certain exercise, it's more the feeling behind when we go into the slow motion, what we feel when we move.
nagyon lassú mozdulatokat végzünk, azért csináljuk lassan a mozdulatokat, hogy figyeljük arra, amit érzünk közben. Nagyon fontosak azok az érzések, amik ott vannak, amikor csináljuk ezeket a lassú mozdulatokat. Mm-hmm. For instance, like when we twist, so we twist, we twist, we twist, we twist, we twist, as much as we can twist the forearm, for instance, and then we hold for a moment, and then we let go, and we go back. Tehát például, mint ahogy most megcsavartam az alkaromat, csavarom, megtartom egy picit, és utána szépen lassan elengedem. Ilyen elven működnek ezek a TAO YIN gyakorlatok. And then we feel into the area that we have activated. Utána pedig figyelünk arra a területre, amit aktiváltunk. Ellazulunk, és oda arra a területre visszük a figyelmet. And that is actually what makes the chi move. És ettől fog elindulni a chi-nek az áramlása. Yeah. And then in the TAO YIN we also have counter forces, like És különböző ellenerőket is where használunk. we use counter force. I just have here the book. Yeah, here for instance. This one here. Here in this exercise, we use counter force. So we use two forces. Például ennél a gyakorlatnál 2 erőt használunk, egy erőt és egy ellenerőt is használunk. Like for instance, one force is that we press the knees to the back, and the other force is we press with our hands into the knees. Például ennél a gyakorlatnál az egyik erő az, amikor a térdünket nyomjuk felfelé a fejünk felé, az ellenerő pedig, amikor közben a kezünkkel nyomjuk el magunktól a térdünket. And with these two forces we want to lift the buttock. We want to lift the buttock up. És azon a 2 erőnek a segítségével felemeljük a fenekünket a földről. Yeah. And so we use also many counter force exercises, and that builds up the strength. Sokszor használunk ellenerőt a gyakorlatoknál, és ettől fogunk megerősödni, ettől jön meg az erő. Mm-hmm. So the TAO YIN is focused on flexibility and strength. Tehát a TAO YIN a rugalmasságra és az erőre fókuszál. Mm-hmm. And what do you think, what are these TAO YIN exercises good for? Oh, they are, first of all, we become more flexible. Tehát azt kérdeztem, hogy mire jók ezek a TAO YIN gyakorlatok, mondom néhány példát Jutta, és mondja, hogy elsősorban azért, hogy a rugalmasságunkat, hajlékonyságunkat fejleszti. And then it also serves us for other, like in our Qigong, for instance, or when we practice Tai Chi. Nagyon hasonló a hatása, mint hogyha Qigongot vagy például Tai Chi gyakorolnánk, nagyon sok számtalan jótékony hatása van az életünk javítására. But in another sense, it is also important for our meditation practice. Egy kicsit más értelemben nagyon fontosak ezek a gyakorlatok a meditációs gyakorlatunk szempontjából is. For instance, when we practice or when we prepare our body for the meditation, we always rock the sitting bone and we want to feel energy going up the spinal cord. Like we say, the green dragon is coming up the spinal cord. So this is, the more we practice TAO YIN, the more easier we are able to connect with the earth force. Tehát amikor ülő meditációkat csinálunk, akkor úgy szoktuk ráhangolni a gerincünket, bemelegíteni, hogy az ülőcsontunkat mozgatjuk jobbra-balra, és megmozgatjuk a gerincünket vele jobbra-balra, tehát úgy lazítjuk el a gerincünket, és azt mondjuk, hogy ilyenkor a zöld sárkány elindul fölfelé, az a föld energiák elindulnak felfelé a gerincünk mentén az ülő meditációknál. És ezekkel a TAO YIN gyakorlatokkal, mivel dolgozunk a gerincünkön, sokkal hatékonyabbak lesznek ezek a
ezek az érzések sokkal erőteljesebbek lesznek, amikor a földenergiákhoz kapcsolódunk. Tehát sokkal jobban tudunk kapcsolódni ezekhez a földenergiákhoz, a zöld sárkányhoz. And the spinal cord is very important. When our spinal cord needs to be flexible and strong, especially the lumbar. Nagyon fontos a gerincünk, hogy a gerincünk az rugalmas, hajlékony legyen, és egyúttal erős is legyen. Tehát az a két tulajdonság nagyon fontos a gerincünknél. Különösen igaz az a lumbáris, az alsó gerinc szakaszra, a derekunkra. Our nervous system is here in the brain, and from there it goes along the spinal cord, and from there it goes into every part of our body. And when our spinal cord is very tense or inflexible, we get also a problem with our respective organs. Tehát a központi idegrendszerből, ugye az agyunkból indulnak ki az idegszálak, és futnak lefelé a gerincünk mentén végig, és onnan ágaznak szét a testünkben ezek az idegpályák. Tehát, hogyha a gerincünk merev és feszült, akkor nem fognak megfelelően működni ezek az idegpályák, és ezek számtalan gondot okozhatnak nekünk életünk során. Yes. Okay, and do you have some recommendation that who is really offered to try the TAO Yin and try these exercises? For example, some health issues or some problems that you can solve or help to solve with these TAO Yin practices? Yeah. I think. Yeah, I mean, like some people have like tension or pain. And when we practice the TAO Yin, we can overcome it, because when we learn to twist our spinal cord, and when our body becomes this way more flexible, the spinal cord becomes more flexible, then also the pain goes away. Azt kérdeztem Juttától, hogy kinek ajánlja ezeket a TAO Yin gyakorlatokat, hogy vannak olyan problémák, egészségügyi problémák például, amire jótékony hatással lehetnek ezek a TAO Yin gyakorlatok. És erre azt válaszolta, hogy valakinek gerinc problémái vannak, gerinc fájdalmai vannak, ugye nagyon merev a gerince, annak nagyon jók ezek a gyakorlatok, mert hogy sokkal hajlékonyabb lesz az embernek a gerince, sokkal hajlékonyabb lesz ezáltal az egész ember, és ezeket a problémákat, ezeket a fájdalmakat meg tudja szüntetni. Ezáltal, hogy elkezd dolgozni ezekkel a gyakorlatokkal a gerincén, és az egyre rugalmasabb lesz, egyre hajlékonyabb lesz. Ja, okay. And maybe some other health issues, or do you have some stories about feedbacks from students that TAO Yin is helped in something? Well, I don't recall anything right now, but the idea is really that we make the practice, each exercise, as precise as possible, and only by doing that we become better and better, and until we really love it. Like for instance, TAO Yin can very well practice in the evening, for instance, before we go to bed. Because during the day we accumulate a lot of tension in our physical, and often, most time, we go to bed like that. And then over time people have back pain. When they get up in the morning, they feel stiff, because they have never released the tension that they have accumulated during the day. Yeah. Okay. But now when they practice TAO Yin in the evening, only 5, 10, 15 minutes, they notice over time that they feel much better when they get up in the morning. Igen, kérdeztem Juttát, hogy milyen esetekben lehetnek még jók ezek a gyakorlatok.
Ugye azt mondja, hogy aki gyakorol Qigongot, Tai Chit, ugye ezeket a gyakorlatokat mind azért végezzük, hogy egyre jobban és jobban érezzük magunkat, ahogy megyünk előre a gyakorlásba. Tehát ezzel a gyakorlással egyre lazábbak leszünk, egyre kevesebb feszültség lesz bennünk. Erre nagyon jók ezek a gyakorlatok. És még azt a példát hozta föl Jutta, hogy este nagyon jó ezeket a gyakorlatokat végezni lefekvés előtt, mert hogy napközben sok-sok feszültséget gyűjtünk magunkba, és este, hogyha átmozgatjuk magunkat, ellazítjuk a gerincünket, és úgy fekszünk le aludni, sokkal könnyebben fogunk felkelni reggel, mert hogy nagyon sokan szenvednek attól reggelente, hogy amikor reggel felkelnek, akkor fáj a hátuk, le van merevedve az egész gerincük, fáj a derekuk akár, és ezt már este meg lehet előzni az esti TAO YIN gyakorlással, hogy ellazítjuk a gerincünket, rugalmassá tesszük a gerincünket. Erre nagyon jók ezek a TAO YIN gyakorlatok mindenki számára egyaránt. Yeah. And what do you think? Do we need any Qigong experience or Tai Chi experience to start the TAO YIN, or we can start it just as a totally beginner in this? Yes. Yeah, definitely. You can start as a total beginner with the Tao Yin. It will only be beneficial for everything else that you learn later on if you want to go in Qigong or Tai Chi. The Tao Yin is really very gentle exercise unless we go really into the counterforce. But even when we learn the counterforce practices, they seem to be like tough at the beginning, but once we have accomplished it, they are also smooth, very smooth practices, and we can do it in the evening before we go to bed, or we can do it in the morning after we get up, a few exercises, and it gives us much more flexibility during the day. Hát azt kérdeztem, hogy erre a tanfolyamra jöhetnek a kezdők is, tehát teljesen kezdőknek is ajánlott a TAO YIN, vagy jó, hogyha van előtte valamilyen Qigong vagy Tai Chi tapasztalat korábbról. A válasz az volt, hogy az egyaránt jó teljesen kezdőknek is, mert ezzel a TAO YIN gyakorlással egy nagyon jó alapot tudsz majd felépíteni, amire később sokkal hatékonyabban tudod ráépíteni a Qigong vagy Tai Chi gyakorlásodat. De hogyha van bármilyen Qigong vagy Tai Chi tapasztalatod, akkor nagyon sokat tud lendíteni a TAO YIN, hogy azok a gyakorlatok is még hatékonyabbak lesznek, még mélyebben bele tudsz menni azokba a gyakorlatokba, hiszen azzal, hogy ellazítjuk a gerincünket, egyre hajlékonyabb lesz, egyre erősebb lesz a gerincünk, azokat a gyakorlatokat is sokkal hatékonyabban tudjuk végezni. És nagyon jó a TAO YIN gyakorlás este, lefekvés előtt, és nagyon jó reggel is, reggel, amikor fölébredsz, utána egy kis TAO YIN gyakorlással ellazítod a gerincedet, és sokkal hajlékonyabb leszel egész nap, tehát érezni fogod a különbséget, hogy milyen, amikor reggel csinálsz egy negyed óra, 20 perc TAO YIN-t, és milyen utána a napod, mennyire vagy hajlékony, és milyen, amikor nem csinálsz. Tehát ezek a tapasztalatok, amik viszik tovább az embert a gyakorlás útján. De nekem is saját tapasztalatom, én reggelente szoktam a TAO YIN-t csinálni, ilyenkor az őszi-téli időszakban, reggel egy negyed óra, fél óra, tehát hihetetlen ereje van, előtte ellazítom magam, és csinálok néhány gyakorlatot, nagyon-nagyon jól beindítja az embernek a napját, azáltal, hogy a gerincünket megdolgozza és átmasszírozza. Amit még mondott Jutta, hogy ezek a gyakorlatok az elején lehet, hogy nagyon keménynek és nehéznek tűnnek, de hogy gyakorlunk, mint minden mással az életben, ezzel is úgy van, hogy utána egyre lazábbak lesznek, egyre lágyabbak lesznek a mozdulatok, és egyre jobban fogjuk élvezni, hogy egyre jobban bele tudunk mélyülni, egyre jobban bele tudunk lazulni a gyakorlatokba. Tehát nem kell megijedni, hogy az elején kicsit keménynek és merevnek tűnnek ezek a gyakorlatok, és nehéznek tűnnek, szépen apránként lehet vele fejlődni, és hogy egyre rugalmasabbak leszünk, egyre jobban fognak menni, egyre jobban fognak áramlani ezek a gyakorlatok is. And another question that what do you think if someone has some yoga experience from different yoga schools like Ashtanga or something very different? Is it helpful if you start a TAO YIN, or there is some contraindications? It's different style?
What do you think? I think it's very good. You know, you can anybody who has some kind of yoga experience, you can join the Tao Yin, because in the Tao Yin, another aspect is actually strengthening the psoas muscle. So we have the psoas muscle on the side of the spinal cord, and it goes all the way down to the head of the femur bone, which is actually connected with every step that we do, the psoas muscle, no? And when we strengthen the psoas muscle, what we do in the Tao Yin, the very strong focus on this, that gives us also, like, even when we get old, we can still walk stairs and, you know, like, have no problem, have no tired legs or something like that. Many people, when they turn 40, 50, they say, I don't walk, I want to take a lift, you know, because their psoas muscle is very weak. But when you train it, you can do it until you're old, you know, like 70, 80, 90, I suppose. And that is also an incredible benefit in about the Tao Yin. And also, I think not in all the yoga, they focus on the psoas muscle. Because we strengthen the psoas muscle through counter force by two forces. And that eventually makes the psoas muscle so strong and flexible. Strong and flexible. And we always say strong and flexible is life, and hard and stiff is dead. Yeah, sure, okay, thanks. Szóval az volt a kérdésem Juttától, hogyha valakinek van más jóga iskolákból, jóga irányzatokból tapasztalata, astanga vagy bármilyen jogát csinált korábban, annak érdemes ezt a Tao Yint tanulnia és gyakorolnia. És a válasz az volt, hogy egyértelműen igen, tehát mindenfajta jogás előélet az előnyt jelent, hiszen otthonosabban mozogsz eleve, amikor megszellent a matracon, vannak hasonlóságok a mozdulatok között, de van egy nagyon fontos különbség, az, hogy itt a Tao Yinben mi a psoas izomra, a haránk izomra összpontosítunk, arra fókuszálunk. Ugye a haránk izom, ami a gerincünktől fut lefelé, és a combcsont tetején ott csatlakozik, ez a harántizom, ezt a lélekizmának is szokták hívni, vagy psoasnak is szokták hívni ezt az izmot. Itt ezen az izmon dolgozunk, hogy ezt az izmot erősítsük, és egyre rugalmasabbá, hajlékonyabbá tegyük, és ezért nagyon jók a Tao Yin gyakorlatok, hogyha már mindegy, hogy milyen életkorban vagy, bármikor el tudod kezdeni, és gyakorolsz, akár 70-80 éves korodig tudod csinálni ezeket a gyakorlatokat, akkor erősen és rugalmasan tartod ezt a psoas izmodat, ami azt jelenti, hogy ha ez erős és rugalmas, akkor lesz erőd, nem fog fájni a lábad, nem lesz fáradt a lábad, fogsz majd tudni lépcsőzni idősebb korba is, tehát ad egy nagyon-nagyon jó belső erőt az a psoas izom, és ennek a karban tartására ez a Tao Yin nagyon-nagyon jó, hiszen amikor erőt és ellenerőt fejtünk ki, mint az előző gyakorlatnál, amit mutattunk, ahol a térdünket nyomjuk, akkor azzal erősítjük ezt a psoas izmot, és nem fog az megtörténni, ami nagyon gyakori ugye a világban, hogyha már 40-50 éves az ember, akkor már azt mondom, hogy hát én nem akarok lépcsőzni, keressünk egy liftet, én nem tudok fölmenni az első vagy második emeletre, hiszen hogyha ezeket a belső izmokat jó karban tartjuk, akkor erre képesek leszünk még idősebb korban is. Erre nagyon-nagyon jók ezek a Tao Yin gyakorlatok, ezt az izmot erősítik. Okay. Do you want something more about the Tao Yin? Do you have some ideas? Or I think I said mainly most of the things that I had in my mind. I was actually mentioning about the Tao Yin, yes. And just a few words about the iron shirt. That will be the other seminar when you come to November. Maybe is there some connection between iron shirt and Tao Yin, or it's a different story, or what do you think about it? Well, the Tao Yin we practice on the floor, and iron shirt we are practicing standing. And
Tao Yin is benefiting the iron shirt. So the better we are in Tao Yin, the better we are also in iron shirt. Jó, arra kértem Juttát, hogy mondjon még pár szót a páncélinges csikung gyakorlásról, mert amikor novemberben érkezik Budapestre, először 2 napos páncélinges csikung tanfolyamot fog tartani, és utána lesz a 2 nap Tao Yin. Azt mondta, hogy ezek nagyon-nagyon jól kiegészítik egymást, tehát aki a páncélinges csikungba akar fejlődni, annak érdemes a Tao Yin-t is megtanulni és gyakorolni, és ez nagyon sokat fog segíteni a páncélinges csikung gyakorlásában történő előrehaladásba. Ugye a páncélinges csikungot azon állva gyakoroljuk, azok álló gyakorlatok. Okay. And I think we talked everything about this Tao Yin and iron shirt. Hogyha valakinek van kérdése, akár az elhangzottakkal kapcsolatban, akár bármi más eszetekbe jut, akkor azt ide az élőadás videója alá be tudjátok írni. Úgy látom, hogy yeah, we have a question. Van itt egy kérdés, hogy ezek a gyakorlatok yin-esítenek, tehát a yin energiát emelik a testünkben. There is a question about the Tao Yin, that is there any connection with the yin type of energies here? So it makes us more yin if you do the Tao Yin to go to the yin way, if you understand the question. Yeah, Tao Yin. The yin is actually we practice the exercise very slow. And slow, yeah, we do it slow. The movements are slow, so it's not young. It's definitely a yin exercise. As I said, we can also do it in the evening or before we go to bed. It will not wake us up. It will not make us alert. You know, it makes us rather calm and energized. Tehát egyértelműen yin hatásai vannak a gyakorlatoknak, tehát ezért is lehet este is csinálni, ezek nem felpörgetni fognak, hanem elkezdenek megnyugtatni és ellazítani. Ugye lassan mozgunk ezekbe a gyakorlatokba, lelassulunk, tehát egyértelműen a yin irányba megyünk, ez van benne ebbe a dologba, Tao Yin-ba. Igen. És volt itt egy korrekció, köszönöm, Orsi, horpaszizomnak hívjuk ezt a psoas is more. Van itt még egy kérdésünk, hogy van-e kizáró betegség, hogy a Tao Yin-t gyakoroljuk. There is another question. Is there any contraindication about practicing the Tao Yin? For example, if I have some health issue, I'm not allowed to do the Tao Yin. Well, it depends what kind of health issue, but I mean, from my understanding, there's no contraindication. No. So there is some health issues. I don't know. I mean, it depends what you would say. Or a lower back pain, maybe. Or I would say good if you have some lower back pain. It makes your good effect, and it's actually I think it would help the lower back pain. It will eventually go away when someone practices Tao Yin. Okay, thanks. Ugye a kérdés az volt, hogy van-e valamilyen kontraindikáció, hogy vannak-e olyan betegségek, amik kizárják a Tao Yin-nak a gyakorlását. Azt mondta, hogy nincs ilyen, nem tud ilyesmiről, sőt, kifejezetten, hogyha derékfájdalmak, hátfájdalmak vannak, és elkezdi az ember gyakorolni a Tao Yin-t, ugye ezeket nagyon finoman, nagyon óvatosan is el lehet kezdeni gyakorolni, lépésről lépésre, akkor nagyon jól lehet kezelni ezeket a problémákat, nagyon jól lehet kezelni ezeket a fájdalmakat. So the practice, like when somebody has a pain, is more like, the idea behind is like this. When we have a pain and we don't move the pain, then the pain is there. But when we start to move it, like when we twist it and we maybe feel in the moment more pain, but when we release, another energy goes in, like the blood circulation increases, and with the blood circulation also
like the white blood cells and stem cells go into this, and then eventually the pain will go. So because the healing takes place. So it's a different approach than the Western medicine. Because in the Western medicine we say you have pain, you take a painkiller, a tablet, no? And in this way we learn to the movement and increasing the chi flow and the blood flow to heal. Oké. Tehát azt mondja Jutta, hogyha fájdalom van, akkor ugye érdemes ezeket a gyakorlatokat csinálni, mert itt a taoista gyakorlatokban egy másfajta szemléletmódot alkalmazunk, mint itt a nyugati világban, a nyugati orvoslásban. Ugye itt azt mondjuk nyugaton, hogy ha van ott egy fájdalom, akkor vegyél be egy fájdalomcsillapítót, és majd attól elmúlik. Mi azt mondjuk itt a taoista megközelítésben, hogyha valahol ott fájdalom van, akkor meg kell mozdítani ott az energiákat, és szépen el fog múlni a fájdalom. Például ott fájdalom van a gerincemben, én azt megcsavarom, és utána ellazítom, akkor ott elindul az áramlás, elindul a vérnek az áramlása, úgy oda mennek a fehérvérsejtek, őssejtek, és már is beindult egy gyógyulási folyamat, és azt is mondjuk, hogy ahova a vér megy, oda áramlik a csí is, tehát elindul ott a csínek is a keringése, és lehet, hogy amikor a csavaró mozdulatot végzem, kicsit erősebb a fájdalom, felerősödik a fájdalom, de utána, amikor ellazítom azt a mozdulatot, akkor pedig ellazul az a terület, és utána a hosszú távon sokkal jobban fogom magamat érezni azon a területen. Oké. Oké. Még esetleg valakinek kérdése? Ha van, akkor még nyugodtan fel tudjátok tenni. We just make it a little bit slower because the stream is, they have some late in a few seconds, they got the question. Few seconds, so that is a little late in the stream, but I think we have no more questions. So, anything else about the TAO YIN, or we told everything about it? Yeah, I think we covered most things. Nagyjából elmondtunk mindent, amit a TAO YIN-nal kapcsolatban szerettünk volna. Még a legfontosabb technikai információkat úgy elmondom a végén összefoglalva. A www.taochikung.hu oldalon találjátok meg ezt a tanfolyamot is a közelgő programoknál, ott tudtok rá jelentkezni. 2022. november 12-13-a, ez egy szombat-vasárnapi nap. Ezen a két napon lesz a TAO YIN tanfolyam Juttának a Magnet közösségi házba Budapesten az Andrássy úton. És előtte 10-én és 11-én csütörtökön pénteken lesz a páncélinges Qigong. És arra is tudtok jelentkezni ezen a weboldalon. És csináltunk egy kupont erre a tanfolyamra, hogyha fölmentek oda a weboldalra, 24 óráig él ez a kupon, TAO YIN 2022, majd rögtön beírom ide a chatbe. Ezt a kupont kell beírni a jelentkezéskor, és akkor ad 10 000 forint kedvezményt a rendszer, tehát még ezzel a kuponnal tudtok 24 órán belül jelentkezni a tanfolyamra. Már nagyon sokan jelentkeztek, már 40 jelentkező fölött vagyunk erre a tanfolyamra, úgyhogy nagyon-nagyon, ugye minél többen vagyunk, annál jobban működnek ezek a gyakorlatok, tehát itt is nagyon sokan leszünk ott a Magnetben. A Magnet egy nagyon jó helyszín, az ilyen spirituális jellegű tanfolyamokra, biztos sokan voltatok már ott a Magnetben, úgyhogy várjuk a jelentkezőket. Még egyszer TAO YIN 2022 a kuponkód, ezt rögtön beírom ide a videó alá. A videó felvétel egyébként fönnmarad majd itt az oldalon, tehát vissza is tudjátok nézni. És van itt még egy kérdés, hogy ha már van deformáció, azt is rendbe tudja tenni. There is one more question, if there is already some deformation in the spine, is it possible to fix it with these practices or not? What do you think about it? Yeah, it depends on the gravity of the deformation.
But it's always worth a try. It's always worth to start doing something. Azt mondja Jutta, hogy ez attól függ, hogy milyen deformáció van, el kell kezdeni óvatosan, és utána figyelni kell, hogy mi történik. De mindig tudunk valamit javítani az állapoton, tehát nincs kifejezetten orvosi ellenjavaslat, hogy nem lehet különböző csavarásokat végezni a gerincen, akkor el lehet kezdeni finoman ezeket a gyakorlatokat, és szoktak segíteni ott a fájdalomnak a megszüntetésében. Jó, oké. Akkor, hogyha nincsen több kérdés, akkor most elbúcsúzunk, és várunk mindenkit Juttával. Egyébként ugyanígy angol nyelven fog oktatni Jutta, én pedig ott leszek és fordítom őt magyarra, tehát nem szükséges semmilyen nyelvtudás, nem szükséges semmilyen előképzettség, tehát a más jogában van tapasztalatod, akkor is várunk ezen a tanfolyamon. 2 nap, szombat, vasárnap, el fogunk mélyülni a TAO YIN-nek az elméletébe, és a gyakorlatába, és sok gyakorlatot fogunk próbálni, és egy nagyon jó tananyagot fogunk átadni, ami a téli, hosszú csötét estéken tudunk otthon gyakorolni és dolgozni, magunkon dolgozni a testi, szellemi és lelki fejlődésünkön, úgyhogy nagyon szépen megköszönöm a figyelmet. Jutta, thank you very much for your time and for this lot of information that you gave us about the TAO YIN. We are looking forward to your visit in Budapest in November, and we will talk soon. So have a good night and see you soon. Bye bye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for organizing this, Cornel. Bye. Welcome. Bye bye. Sziasztok.